Jó reggelt kívánok mindenkinek innen London kínai negyedéből, a Chinatownból. A kínai negyed festői pagoda építészetével és lámpásokkal szegélyezett utcáival a londoniak és a turisták körében egyaránt népszerű hely lett. De az általunk ismert kínai negyed valójában viszonylag új. London eredeti kínai negyede az East Enden volt, ahol a kínai alkalmazottak először a 18. században bukkantak fel, és Limehouse-ba telepedtek le. Abban az időben a lakosság többsége férfi volt, és a dokkokban dolgozott, hogy elősegítse a kínai áruk Londonba történő behozatalát. Nagy-Britannia és Kína közötti kereskedelem a 17. század óta létezik, és ennek eredményeként az olyan tárgyak, mint a kínai selyem, a kerámia és a tea nagyon divatossá váltak a brit elit körében az 1800-as években. 1914-re a kínai közösség gyarapodott új éttermekkel és üzletekkel, amelyek tengerészeket szolgáltak ki. Míg azonban a londoniak kínai stílusú árukat akartak birtokolni, nem szerettek volna sok időt tölteni a kínai negyedben, mert a 19. század közepén kialakult kereskedelmi viták Kína és Nagy-Britannia között az úgynevezett ópiumháborúhoz vezettek. Ahogy nőtt a feszültség a két ország között, érezhető mértékű ellenérzés alakult ki London kínai lakossága iránt. Ma a kínai negyedben gőzölgő dimszám kosarak és a Gerrard Street kirakataiban lógó ropogós kacsák csillogása varázslatos képet nyújt az ide látogatók számára. Ám a 19. században a kínai negyed egészen másként nézett ki. A viktóriánus újságok óva intették a londoniakat, hogy áldozatul ne essenek a kínai negyed bűneinek, nevezetesen a szerencsejátékházaknak és az ópiumbarlangoknak. Amikor Kelet-Londont bombázták a II. Világháború alatt, a Limehouse kínai negyed romokban hevert, és valószínűtlennek tűnt, hogy feltámad. Ennek részben az volt az oka, hogy a docklandsi víziutak nem voltak alkalmasak konténerhajók fogadására, amikor a hajózási ágazat az 1960-as és 70-es években áttért a konténerrendszerre, ezért a dokkokat bezárták. A háború utáni londoni kínai közösségnek szűkös volt a jövedelme, ezért új lakóhelyet kerestek. Az 1950-es években a West End területe olcsó kereskedelmi bérleti díjaival nagyszerű lehetőséget kínált. Mivel a távol-keletről hazatérő brit katonák megszerették a kínai konyhát, így az itt kialakított üzleteknek és éttermeknek a sikere több kínai vállalkozót vonzott el az East Endről azért, hogy itt szerencsét próbáljanak. És így született meg a mai kínai negyed. Az 1960-as évek végére a kínai negyed valóban a londoni kínai közösség epicentruma lett. Egyre több kínai munkás érkezett Hongkong brit területéről. Az 1980-as években felállították a kínai kapukat, valamint a Gerrard Street, a Newport Place és a Macclesfield Street egyes részei gyalogossá váltak. Itt tényleg minden van, a pékségtől, a bárokon és éttermeken át a reflexológiáig. Persze megtalálhatók a szuvenírboltok, egészségügyi klinikák, borbélyok és utazási irodák is. Chinatown ma a keleti csodák virágzó központja. Közel 100 étteremmel büszkélkedhet Kelet-Ázsia minden tájáról származó konyhával.
A közösség egész évben számos fesztivált rendez. A kínai új év más néven a tavaszi fesztivál és holdúj év hatalmas fesztivál a kínai közösségek körében, Londonban és szerte a világon. A hold és szoláris naptárak alapján a kínai új év tényleges dátuma változó, és a kínai naptárban minden évet a kínai állatőv 12 állata közül egy-egy képvisel. A 2023-as kínai új év, a nyúl éve január 22-ére esik. 1985-ben került sor a kínai negyed első szervezett kínai újévi ünnepségére. A 2002-es kínai új év óta az ünnepség a Leicester Square-re és a Trafalgar Square-re is kiterjedt. Évente emberek százezrei jönnek el a West Endbe, hogy élvezzék a színes felvonulást, az ingyenes színpadi előadásokat és a hagyományos kínai ételeket, és hogy boldog új évet kívánjanak egymásnak. A kínai negyedben általában különböző programok és ingyenségek vannak. Családbarát szórakozási lehetőségek a Leicester Square-en találhatók, míg a Trafalgar Square általában a fő színpadi előadásoknak ad otthont. Az ünnepségek fénypontja persze az újévi felvonulás, ahol több mint 50 csapat vesz részt a kínai oroszlánok és sárkányok legnagyobb gyülekezetével Európában. Oroszlántáncokat és sárkánytáncokat adnak elő, hogy jólétet és szerencsét hozzanak a következő évre vagy eseményre. A legenda szerint a kínai új év egy ősi küzdelemből ered, a Niannal, egy félelmetes fenevaddal, amely minden holdúj év estején megjelent embereket és jószágokat enni. A szörnyeteg elriasztására az emberek piros papírt tettek ki, bambuszt égettek, gyertyákat gyújtottak és piros ruhát viseltek. Ezeket a hagyományokat a mai napig folytatják. Az emberek a tavaszi fesztivál előtt alapos takarítást végeznek, ami azt jelképezi, hogy elsöpörjük az előző év balszerencséjét, és készen állunk a jó szerencse fogadására. A piros a fesztivál és a holdúj év főszíne, mivel úgy gondolják, jólétet és energiát ad, ami elűzi a gonosz szellemeket és a negativitást. Vörös lámpások lógnak az utcákon, piros kuplék és újévi képek vannak az ajtókra ragasztva. A halottak tisztelete kínai újévi hagyomány. Sok kínai felkeresi őseik sírját a kínai új év napját megelőző napon, áldozatot mutat be őseinek az összejöveteli vacsora előtt, és egy extra poharat tesznek az asztalra. A kínai szilveszteri vacsorát összejöveteli vacsorának hívják. Több generációból álló nagy családok ülnek kerekasztal körül, és élvezik az ételeket és az együtt töltött időt. A kínai új év a piros borítékok szezonja. A piros borítékokban pénz van, amit a gyerekeknek és az időseknek adnak azért, hogy a pénz démonát elűzzék. Aki a piros borítékot kapja, további biztonságos és békés évet kíván a másiknak. A kínaiak hagyományosan azt hiszik, hogy az év kezdete az egész évet érinti, ezért a kínai tavaszi fesztivál a babonák időszaka. Úgy gondolják, hogy az, ahogyan valaki kinéz, és ahogyan hangzik a neve, szerencsés vagy balszerencsés jelentőséget ad neki. Sok dolog van, amit nem tehetnek. Ne söpörj össze új év napján, különben elsöpröd az összes szerencsédet. Ne egyél zapkását reggelire, különben szegény leszel a következő évben. Ne mossa ki a ruháit és a haját, különben elmossa a vagyont. A kínai új év ünnepsége hagyományosan 16 napig tart. A kínai új évtől a lámpás fesztiválig. Az első 7 nap munkaszüneti nap.
恭喜發財，新年快樂，大家好啊 Welcome you all to London Chinese New Year celebrations. Yes, 紅包 yeah, because all the VIPs, our lucky VIPs will be receiving red envelopes.
What a wonderful, amazing, spectacular performance by the Chen brothers. Kung Hei Fat Chou. Boldogságot és jólétet. Gong Xi Fa Sai. Tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!